Közel egy hónap kihagyás után folytatódik a bajnokság az Audi Eto KC számára. Ezúttal hazai pályán az újonc Kiskunhalas lesz a lányok ellenfele. Egy picit fokhíjasak vagyunk, hiszen a válogatottak ország, illetve világszerte a hazájuk válogatottjába vannak, és ott készülnek a továbbiakba is. A két norvég játékosunk, a montenegrói, illetve a brazil játékosunk nem is tér vissza. De én azt gondolom, hogy akik vagyunk, megoldjuk a helyzetet. A fiataljaink éppen a junior válogatottal dolgoznak, illetve lesznek Lengyelországba, de azt hiszem, hogy ez nem okozhat problémát, és ez nem az elbizakodottság mondatja velem, hanem akik itt vagyunk, azoknak kell megoldani, és azt remélem, hogy az igényes győri publikumnak ez tetszeni fog. A szűkös keret azért soraiban tudhatja a kiváló jobb szélsőt, Orbán Adrient, aki a hiányzók ellenére bizakodva tekint a mérkőzés elé. A létszám eléggé megcsapant itt a héten, ugye a válogatottak miatt, és hát ugye még az Orsi sincs rendben a lábával, úgyhogy kiállunk, amennyien leszünk, fiatalokkal kiegészülve, egy győzelmet várunk. A mérkőzés csütörtökön 18 órakor kezdődik a Magvasi Mihály sportcsarnokban.